Ne legyünk indifferent. Uram, én meghívtalak, most csinálj, amit akarsz. Engem nem érdekel. Én hívtalak. Köszönöm, hogy meggyógyítottál, köszönöm, hogy adtál nekem ezt, köszönöm, hogy adtad nekem azt. Uram, innen odafel a te dolgod. Hát te vagy az Úr, csinálj, amit akarsz. Drága testvéreim, soha ne csináljunk ilyet a mi életünkben. Ha meghívjuk az Úr Jézus Krisztust, akkor maradjunk az ő lábán. És mondjuk azt, Uram, átadom a szívemet, átadom a lelkemet, odaadom az eszemet. Csinálj vele, amit akarsz. Mert azért jöttem, Uram, hogy szóljál nekem. Azért jöttem, Uram, hogy kérjek tőled. Azért jöttem, Uram, hogy megköszönjem te neked, amit adtál. És nézzük, drága testvéreim, tovább. Azt mondja úgy az Úr Jézus Krisztus. Jó válaszoltál, Simon. Azt köszönte meg jobban, akinek 500 lájt elnézett. Azt mondja, én amikor bejöttem a te házadba, azt mondja, nem álltál fel és nem adtál vizet a lábamnak. De ha mióta én bejöttem, azt mondja, az a nő nem győzött sírni, és az ő könnyeivel megmosta az én lábamat, és az ő hajával meg megtörülte. Én ha bejöttem a te házadba, nem álltál fel és nem csókoltad meg a homlokomat. Nem mutattad meg azt, hogy fogadsz engemet. Nem mutattad meg azt, hogy mennyire akarsz engemet. De ez a nő, amióta bejöttem, a te házadban nem győzi csókolni az én lábamat. Bejöttem a te házadban, Simon. Nem kented meg a homlokomat olajjal. De én mióta bejöttem a te házadba, nem győzi kenni az én lábamat olajjal. Drága testvéreim, lássuk azt, hogy ez a pap, ez a farizeus milyen nagynak tette magát. Meggyógyított, elhívtam, adok egy asztalt, köszönöm, hogy mindent elintéztél, itt vagyok, egészséges vagyok, innen odafel a te dolgod, ha akarsz egyél, ha akarsz igyál, és utána meg liber vagy. Nem, drága testvéreim, a mi életünkben ilyesmi ne történjen meg. Mindig maradjunk az Úr Jézus Krisztus lábán. Lássuk azt, hogy az Úr Jézus Krisztus mindig azt mondja neki, nem csókoltad meg a homlokomat, nem kented meg a homlokomat. De nézd meg, ez a nő csókolja a lábamat, és megkeni a lábamat. És az ő hajával törülte meg, az ő könnyeivel mosta meg. Drága testvéreim, gondolom azt, hogy amikor bejön valaki nálunk a házunkban, adunk vele kezet, fogadunk, ülj le, drága testvérem, foglalj helyet, mindjárt veszünk a kis poharakat, teszünk a kis szukkot, hogyha van még jeget is teszünk bele, fogad el, drága testvérem. De lássuk azt, hogy a drága názáreti Jézus, lássuk azt, hogy a jó pásztor, aki leszállt erre a földre a mennyből, nem így volt fogadva, drága testvéreim. A Lukás 15-ösben, 2-es versben azt is tudjuk olvasni, drága testvéreim, hogy elment, meg volt hívva az Úr Jézus Krisztus egy vacsorára. Ottan csak vámszedők voltak, ott nagy vagabondok voltak, ott mindenféle bűnös emberek voltak, úgy olvasjuk a Bibliában. És a farizeusok azt mondják, nézd meg, fogadja őket, a bűnösöket, velük eszik-iszik egy asztalnál. Azt mondja az Úr Jézus Krisztus, pontosan ezért jöttem erre a földre. Hogy azok, akik betegek, azok, akik bűnösök, azok, akiknek szükségük van a megmentésre, azokért jöttem le erre a földre. Drága testvéreim, ha mi nekünk is a szívünkben van olyan dolog, hogy azt mondjuk azt, hogy nézd meg, az a testvér most hibázott, és nézd meg a testvér mit csinál vele, hogy fogadja, hogy beszélget vele. Ez egy jó dolog, drága testvéreim, nem szabad kikritizálni, mert az elmúlt hét vasárnap délután pontosan erről olvasott az egyik testvér, az Úr áldja meg, hogy soha ne kritizáljuk ki egyik a másikat. Soha nem mondjuk azt, hogy látod, az milyen. Vajon akkor, amikor nekem elnézte az Úr Jézus Krisztus, a jó pásztor, azt az 500-at, amit elkövettem, én miért ne nézném el neki azt a keveset, azt az 50-et? Drága testvéreim! Nem szabad kritizálni egyik a másikat, hisz nem azért vagyunk testvérek, hogy kibeszéljük egyik a másikat, vagy rosszat mondjunk, vagy rosszat gondoljunk, hanem azért vagyunk testvérek, hogy szeressük egymást, hogy békében járjunk.
Kinél keresed ezt a békességet? Nézzük csak meg ezt a nőt, hogy kinél kereste meg, drága testvérem, a békességet. Azt mondja továbbra a drága ige, hogy mondta neki az Úr Jézus Krisztus: aki sokat szeret, sokat megbocsáttatik. És aki keveset szeret, kevés lesz megbocsátva, drága testvérem. Azt mondja, menj haza békében. Azt mondják, akikkel ült az Úr Jézus Krisztus az asztalnál. Hát kicsoda ez az ember, hogy még a bűnöket is megbírja bocsátani. A drága jó pásztor, aki lejött erre a földre. Csak is azt tudja ezt megtenni. Az, aki az ő vére által meg tud minket mosni. Azt mondja, menj, mert a te hitted megmentett téged. Drága testvéreim, de lássuk azt, hogy ez a nő, amikor jött, ez nem csak úgy jött, hogy oda ment, és megmosta a lábát, és csókolta a lábát, és átölelte, és könyörgött neki, nem, drága testvéreim. Ahhoz, hogy az Úr Jézus Krisztus mindezt a dolgot megcselekedje ő vele, hogy megbocsássa a bűneit, és hogy tisztán elmehessen onnan, ez a nő adott neki valamit. Tudjátok, hogy mit adott neki, drága testvéreim? Megnyitott elsősorban az ő szívét. És tudta azt, hogy ha ő nála fog menni az Úr Jézus Krisztus, ő is igaz, hogy megbocsássa a bűnét. És megkente, drága testvérem, ami neki volt a legdrágább, az nagyon sok pénzt ért, ami volt az ő kezében, amivel megkent az ő lábát. Az az olaj, drága testvéreim. Egy másik igeversben azt is olvasjuk, hogy voltak olyanok, hogy kicsit kritizálták, hogy miért törtem azt a tervet. Ő nem jobb lett volna eladni, vagy 300 láért, mert abból már el tudták volna osztani a szegényeknek. És az Úr Jézus Krisztus meg azt mondja, a szegények mindig veletek vannak. Tudjátok majd segíteni, de én nem mindenkor vagyok itt veletek. Ő azért kente meg, mert tudta, hogy az Úr Jézus Krisztusnak fog halni. És felkente jó előre, drága testvérek. Ez többet írt az Úr Jézus Krisztusnak, mint bár akármi. Drága testvérem és testvérem, te, aki eljöttél máma a gyülekezetbe. Ha te nem adol valamit az Úr Jézus Krisztusnak a mai reggeli órában, ha nem mondod azt, hogy Uram, én itt vagyok, és átadom a szívemet, a lelkemet, a testemet, mindenem, ami van, mert tőled van, Uram, de én átadom te neked, formálj engem, hogy te akarnál. És akkor, drága testvérem, az Úr Jézus Krisztus ad neked egy alázatos szívet, hogy mindig tudjál megalázkodni az ő szín előtt, és úgy a testvérek előtt is. És utána meg odaadja neked azt a drága nagy szeretetet a te életedbe, hogy szeresd a testvéreidet, és a fele barátodat, és mindenki, drága testvéreim, aki jár és mozog ezen a földön. De ahhoz, drága testvérem, mint hogy mondtam, akarsz valamit, először kell adjál valamit az Úrnak. Én gondolom, hogy azért jöttünk Istennek a házában, hogy megtöltse a mi szívünket. Mi azért jöttünk az Úr Jézus Krisztus házába, hogy dicsérjük az Urat. Míg mindig mondjuk neki a problémáinkat, Uram így, Uram úgy, Uram sok a beteg, Uram nem tudom elmondani neked, hogy milyen nagy problémákkal szenvedek. Az Úr jó és meghallgat minket. De vajon